Telenor LTE teszt, Kazincbarcikán. Elindult most már. Végre. Örülünk. És hát megnézzük, hogy mit tud. A Telenor szerint itt a lakásban csak kültéri lefedettség van, beltéri nincs. Ennek ellenére maximális jelszint van, 5-ös skálán 5. Itt is látjuk jelszint 5-ös LTE. A modem az ilyen forgathatós. Forgó USB-je van. Elég vaskos a modem, meg forró. Hát így LTE hálózatnál ilyen 50 fok fölé is felforrósodik. És hát könnyen megégeti az emberek kezét. Nem jó. Itt a LED. LTE hálózatnál zölden világít. Egész jó. Tetszik. A kapcsolódás LTE-nél ez kegyetlen gyors. Ennyi volt. Egy másodperc se. Még egyszer. Kegyetlen. Nagyon jó és gyors. Most megnézünk egy speed testet. Speedtest.net. Speed test. Betölti. Telenor Hungary. És hát nem olyan rossz. 54-55 megabitet kisajtolni egy mobil hálózatból, hát az nagyon szép. Hát a Hypernet 84 az papír szerint 10 megabitet ad feltöltésben, ehelyett 18,3. Gondolom ez még így nem végleges, vagy nem tudom, de elég sok. Nem rossz, nem rossz. Legtöbbször a 60 megabit is megvan. A modem tudja a Hypernet 42-t is, hát csúnya lenne, ha nem tudná. Bontjuk a kapcsolatot, csak 3G. Az elég idegesítő, hogy hálózatmódváltásnál a modem újraindul. Nem, hogy most nem oldja meg, csak így simán, hogy átvált, hanem helyett így kompletten újraindul a modem. Most indul újra. Piros szín az azt jelenti, hogy most egyetlen egy hálózaton sincs. Kék, az már a 3G-nek jele. Azért az így elég jó. Szép. Tetszik a LED.